Na. Na gyere. Én kezdjek. Te kezded, mert akkor továbbítunk. Nem igaz. Pillanat, a hangot. Rang. Fordulj vissza, mert majd kifutottam a izéból. Nem voltunk ilyen helyen, nem? Á, de most ez Vissza a hotelbe voltam, csak ott a másik oldalán mentem ki. persze zavar. Körbenéztem. Zavar, de bazd meg. Elfelejtettem, hogy kell játszani. Elfelejtettem, hogy kell játszani. Nem, ennyi volt, beszorultunk. Néztem egy videót, belenéztem abban a 47 perces végigjátszásban. Az a textúrákon keresztül glitchelt át a karaktert, meg ilyenek voltak, képzeld el. Faszom bele. Mit nézel? Nem tudom. Na. Itt? Emeltek, itt kell átfogni, így van. De lehet itt is a vízben nem kéne bemenni, mert ez is ilyen fertőzött faszok, tudod. Hopp! Ugyanállat. Tölti vissza az életét. Faszom. Hogy meg. A kis lány kifeküdt. A kurva életbe. El kéne csalogatni ide erre a platformra. Megpróbálom. Akkor oda Majdnem. mellé. Csak az a baj, hogy ez nagyobb mozgásigényt. Húzd mi az a szarott a vízbe. Robot lesz mennyibe. Ó, bazd meg, pont a legjobbak. A köpködősök. Egymás köpjétek. Faszom. Gyere hátrébb, légy. Kislányokat gyorsan. Te még mindig élsz? És még belém is. A kurva anyád, összefordultak.
Csak miért, hogy visszamegy a HP-ja. Az meg. Na most gyertek. Nem baj, ha egyesével a kicsiket le tudom előle szedni. Szép. Másik oldalra próbálj majd elfutni erre, mert kiesel a range-ből. És akkor megint felmegy a HP-ja. Várjál, mindjárt fejezél az a szar. Még ezt is kipróbáltuk volna. Ez ami leszedi, nem? Ja, Nem. tőle hírt rakja majd be vissza. Megpróbálok valamit. Kis csaj, csak hogy azt izélni. Sem ment vissza a HP az jó. Szia Cumika! Meghalok. Szia Kuki! Így basz meg! Az meg. Jó, meghalt. Hát csak a nagy van. Az hogy üt még Ábi, mindig? ábi. Jó, hát semmit nem haladtunk, mert HP-nk nincs. Nézd ki van ott. Ott. Mutasd meg neki a izét. Joker a Mutasd meg neki. Hello! Várjál, meg közben meghalok. Itt van a kis trónörökös. Te vagy. Meghaltam. Akkor... Adsz. Adsz a Lali. Gyere kicsit. tényleg tiszta. Kap be! Seggfej vagy karcsi? Apád próbál úgysem tudna játszani. Jó, ez a fegyver amúgy. Mivel csináltad? Hosszan tartottak lenyomva? Az R2-vel, nem tudom milyen Xboxon. Ezt bekaptam. Apád kapja rendesen. Majd egy 2 év aztán, mint a már elpicsázol ebben bennünket, az biztos. Majd izé vagy Hát jó, apádat már most is lassan. Jaj! Szedd már vissza azt a kéket legalább, ott a nagy kéket. Iha. Mi a helyzet? De elég válik. Legnagyobb csatározások közben. Aztán is megkapom akkor is. Apádat elpicsázzák a fenébe. Mutasd meg majd a gyereknek, hogy kell játszani. Rossz. Kened neki. Csak egy a baj. Kibaszott fertőzés! Unalmas vagy, mert bealudt a gyerek.
Igen. Unalmas apád. Még téged is alatt, hogy akar itt streamer lenni, ha még te is elaludtál rajta. Úgy. Na, Mondjad neki. Hát a csövön. Ezt figyelt, Karcsi. meg vagyok szeppenve, hogy itt nézel. Meg nem tudom, próbáltad a játékot, nehéz. Karcsi. Az izével szokott játszani. Pöcsével. Vagy mi? Ezt ki mondta? Ezt ki mondta? Gyere. Köp le. Gyere, köp le. Vovon nőttél fel, ne hazudjál. Én is vagyok ügyesebb most. Nézzük, megy fel az a kibaszott fertőzés még minden. Látom. Kicsiket kell először megölni. De vedd fel akkor először azt a szart, tudod. Ember, hát már kim voltam a izéből. Persze te meg köpjé. Most gyorsan, kicsit. Gyere, gyere. Persze köp le. Gyere, gyere, bassz meg. Mi? Jaj, most itt az egyetlen platinájával flexel. Volt rá 40 évet, hogy kiszed. Persze, hogy megvan. De egyszer... Persze, köpjé hátba, bassz meg. Hopp! Majd egy hét nyomja. Szép. Vigyázz. Már nem volt elég izé. Na. Nem ezt? Ezt. Vigyázz, híllel. Látom. Az, hogy elfogy a stamina. Ez mi volt? Nem kaptad be? Nem tudom. Ember! Hajj már meg! Kapta. Ezt a köpködös kurvát. Csak nincs életem. Találjál! Gyere! Gyere! Oké. Nincs most életünk. Hops. Rosszat nyom. Nem, direkt.
Tudod ki a kurva anyja? Oh-oh. Most egyszer leszedjük. Ott egy olyan izé. Ez kell nekem. Állj meg! Vigyázz! Ezek segbe tisztak. Vigyázz, izéval vagy ugyanúgy fertőzve. De már nincs a heal kell akkor. Kell sebeznem, mert nem itt. És kapjak. De nem a healem vagy rajtam, majd azt is figyeld. Na! Ez jókor. Ja, hogy ezt nem tudom izélni. Előre dodge-olj, ne hátra. Magyarország előre megy, nem hátra, ez igaz. Ez így van. Na, hol van Jocsi, amikor kéne? Vagy Jocsi? Mi az anyámat zárjak itten? Látszott valamit? Ott mi volt, amit tudtál use-olni? Itt? Hol? Vagy nem az volt? Fertőzés jött elő? Nincsen semmi. Na! Na jó, menjünk. Lehet eljöttünk mellette. Na mindegy. Akkor heal nélkül, HP nélkül induljunk tovább. Meg kell nézni a középső helyet, ahol tudod a tűz volt, ahol abba hagytuk. Itt most tudsz egyet resetelni, és visszakapsz mindent. Ezt értem. És akkor nem az óriás fele mész, hanem ott arra. Erre. Tudod, itt volt az, amikor jött, és vigyázni kell, mert itt jobbról jön ilyen tűzgolyó, vagy mi a faszom volt. Hajj már meg! Na gyere! Puff, Lehet, hogy a karcs ez valamit tud. az előre dodgyolás. Aha. Itt nem ér el. Vigyázz, mert ezt nem tudod. Lett volna meghaltál volna. Elakadt a kard. Oh-oh. Felfele kell menni amúgy? Biztos? Ó, basz meg. Az nem biztos átérsz. Legalább meghaltak. Jó, de lesz híled majd. Vigyázz. Jó, ez nem volt rossz tax. Piros szó, nem hiszem, hogy... Megvárjuk a következő golysz. Nem próbálod meg megnézni, hogy izét tele ki lehet nyitni, vagy nem? Nem. Fuss! Fuss, Forász! Gyere, jó. Az anyádat. Lehet ez lesz egy shortcut itt jobbra. Ott egy láda viszont. Meg ott egy olyan szar. Próba csereszni. Azt ha beállsz rá, kemelteg jó vagy. Puff, ennyi volt. Na Ládikó. Ha van még ilyen tanácsot karcsi, akkor nyomjad ám. Hí, milyen fejszél van. Fire Axe.
Ne fog vissza magad, Karcsi. Következőbe áttérek? Szerintem átfuthattál volna. Most? Ne, hülyéskedek. Na, nézzük mi van erre. Ez mi történt? Azok kik? Admirers seem to follow me everywhere. Pleased to see you, my stalker friend. You made it all the way here, unbothered by ruffians. You've got talent. I've never seen you before, but who cares? This may well benefit our former club. Did you catch that subtle with money? Írta, hogy Perry nem hasznos, általában elhasználja a staminádat. Is inside this factory? Magyarul csak ugrálj el előle. You caught us on our return trip. We had to deny his Mit ridiculous tudsz te? request. To be sure it Ne wasn't hülyéskedek. Keep your wits. De akkor rossz karaktert választod. unlikely. Szerintem. Well, anyhow, best of luck. Ez ki vagy te? Nem mindegy. Ott volt egy kék. Nem tudok egyszer ott, jó, mert nem lehet tovább menni se. Meg ott a lépcsőn mit tudtál csinálni, ha arra felfele mész? Nem tudom, Domi. Eltévedtem. Most tudom, honnan jöttünk. Elmegyünk erre, jó? Állj meg. Perry az nem hasznos. Hopp. Fiam! Ez szép volt. Dórián. Itt tudjuk kinyitni azt az izét. Karcsi szerintem azt hiszi, hogy mi értünk ehhez a játékhoz. Szóval te mit nézel? Őszintén! Szerintem tudja, hogy miről beszéltünk. Hát a Pukira, hogy a Dorian a Puki. Mert a Tsuma náluk volt ilyen FIFA bajnokság, és ott volt a kis kutyája, a kis Milo, a kurva anyját. Ott volt a Milo, és érezzük, hogy valami kibaszott büdös. Erre Tsuma megszólal, Milo! Bazdmeg miért fingotta ide? Erre meg a Tsumi fingotta tele a szobát, és nem a kutya, érted? És ráfogta a szegény kiskutyára. Meg kezdésre elhittük, hogy a kutya fingott oda, Hát érted? most mit hiszem? Na, Ha még gyereket is megrikatod. na mi az? Az is szokott. Csak ott az a baj, ha elhatozunk, és itt a Gergő is, vagy ott a Gergő is a PS miatt. Discordon tudunk beszélni, és azt a Discordot nem adja át az OBS. És csak az én hangomat lehet akkor hallani, sajnos. Na. Ó, milyen kis elegáns lettél. Ja? Na. Majd a fejszére ránézünk később. Nem, miért? Ki mondta, hogy tudok játszani vele? Nem kell játszani hozzá. Én csak én szoktam legelőször meghalni, hogy utána infózzak a srácoknak. Csak a kamerát nézi. Cumi meg a top fraggerünk amúgy. Ő a carry, a Cumi. Én elegáns lettem tényleg. Na, most vissza tudunk menni oda megnézni, hogy mi volt a lépcsőn. Vagy el tudunk menni arra tovább. Ez be fog szakadni. Mennyi pénzed van? Nem fogjuk meg, nem fogjuk megtudni sose.
Vegyétek meg. Hajj már meg! Ég már! Köszönöm. Megint töltőm van a gyerek, bazd meg. Elaludt? Nem, cicin. Ja. De jó neki. Szerintem erre a szűk helyről menjünk ki vele. Csá. Jó, jön utánad. Ennek tudom mi kell. Közelebb. De ne Próbálj hátrálj, megmondta. Megmondta a karcsi... hogy meghalsz. Te egy hírt nyomjál, mert éget közben. Mindegy, kurva mit csinálunk. Meghaltunk. Tudod mit? Ne add fel. Gyere ki a hóra, kisköcsög. Ez jön. Visszatudunk már minden még szerinted a tüzeshez? Tüzeshez. Aha. Te erre elmegyek, jó? Nézd meg, meddig jön utánad. Eddig Át se jön. férsz! Nem, én arra akarok elmenni, mert eljöttünk. A kurva anyját. Ez elég masszívan fut utánad. Arra felfelé szerintem nem tudsz menni. De most izét kitörög. Azt rám baszoljat, beszarok. Ott azt a kart már mozgattad? Nem. Ember, hát nem látod mi utánunk? De most nem veszetted. Ebbe kell szállni vele. Hogyan megyek előre, lapáttal kerget? Most ez volt az előre. Egyedül le kéne tudnom ütni. Hopp! Túl messze vagyok. Na ez szép volt. Most gyak. Elég lassan megy a HP-je le, bassz meg. Megoldottuk. Egy problémával kevesebb. Jó, menj oda a karhoz, Jó, most már elbasztad. Próbálj meg majd még egyszer. Persze. Nem tudok közel maradni nálam, mert felhevülök. Na aztán jó embernek adod oda most. Hát az a Doriannak. Jobb lesz, mint te. És merre kell mennem? Nem tudom. Merre voltál? Elfelejtettem. Várjál, állj meg. Nem erre voltál? De én nem geci messze voltam. Pedig erre kell menni, itt felment oldalra be, utána tudtál beszélni azokkal a izékkal. Annyit tudsz, nem a oldalra. Hogy egy 10 éled őket középre. Azt Szerintem akarom, ha hogy... Itt, hogy... Júj! Bassz meg, túl lassú volt. Dominik és a... Forzi játékot.
fél, azokat meg megölte ott már. Hé! Jó, ott úgy sincsen sem, arra nem kell menni. Macskán és a rokánál nyitotta ki a Azért mondta, hogy állj meg, nézd körül. itt kell kinyitani a izét. A létrát leenged. Are you carrying the latest edition? De meg se nézted! Ezt oda akarod adni neki? Ez nem, ezt te Be venni. Ezt te meg tudod venni tőle. Best of luck. Oké. Aztán itt lehet kinyerni. Mondom, az bazdmeg itt kellett volna felmenni, hogy kinyissuk azt a... Itt jöttünk Basszus, be. hát ember. És itt. Itt. Itt van egy ilyen. Ne könnyít már meg a játékot, bazd meg. Itt kell csak felfutni majd. Köszi, Joci! Mondtam, hogy menjen arra először. Vissza a macskához? Ott mit kell csinálni? Várj, itt valami világít. Ott benne abban azt oké, de hol itt bent, ahol vagyok most? Nem, oké. A macskánál, akivel beszéltem, ott lesz valami. Hát ezt már itt meghúztam. Ezt leengedte a csövet. Arra? Ja, azt előbb megtaláltuk, csak annyi, hogy az a nagy robot megfingatott minket. Várj, fel kell vennem ezt a szart. Hát beszoptad. Azt csúnyán beszoptad. De jó voltam. A hírt nem nyomtam el. De az itt bent lesz ebbe az alagútas rendszerbe egy ugyanilyen rendszer, mint ott volt. De most A izén futsz fel. Azon. Ezt még egyszer mondd lassabban.
Igen. Az most itt, ahol menne a Gergő, ott lehet átmenni, nem? Abba. Nyitottál egy sortkápot a macskán, két egy könnyebben gyorsabban Balra. Szerintem nem ide. Ott még volt tovább még balrább? Aha. Ez hogy a faszomba üt? Nem. De miért ez a faszom fegyver van beállítva? És értem, miért ilyen játékkal játszunk? Úgy arra. Erre? És jobbra. Itt fuss át a nagy izén, ezen. Fuss át rajta, ne foglalkozz vele. De ne jelölt ki, és ott azon tudsz átfutni. Ma nem sebzel, ugye? Dehogy nem. Nem hallom úgy ott szót én, hogy nem értem. Ott azon a csövön kellett volna átfutnod. De amúgy most akkor menj át oda. Igen? Átmetek? Én nem értem, nem hallom úgy szót. Az a baj, hogy vízhangzik, mint az állat, és a játékot jobban hallom, pedig a izét felvettem a... Mi csinálják itt? Na, te most jobban hallak. Szerintem itt a jobbra menjünk. Itt? Hát de most... Aha, jó, oké, fordulj vissza. Hát ezért nem értettem, hogy most mi a faszom van. Azon a csövön kellett volna átjönni, és nem kellett volna létre lejönnöd. Te pozd meg, hát ember azt mondta, hogy fussak el a izé mellett. Igen, fuss el, de a csövön meg át kellett volna futnod. Ott felül a csövön. Fordulj, azon most át tudsz futni. Megvárjuk, hogy ez visszaforduljon, jó? Hogy futok be? Mi? Oda. Annak a tetejére futsz át. Tetején. A tetején? De hát akkor ne azt mondod, hogy a csövön belül. Hát nem azt mondom, a csövön futsz át. Csövön futsz át. Igen. És ez volt a sorkátod. Ez már megvan. Itt mehetsz arra vissza. Erre is mehetsz. És ott azt a izét, amit mondtam, hogy azt a kerekes szart use-olni kell, ott kell majd leengedni a vizet ide az óriáshoz. Igen? Itt, ahol most álltál. Pont a szobában, belül egy hatch, hogy van egy időbosszát, itt lehet nyilván helyez. Itt van valami hatch. Hallottam. Látom. Akarjuk mi ezt? Mert itt szerintem majdnem az összes izé életre kell. Szerintem csak 2 fog az, amit kijelöltél. Aha. Meg az csak 2 robot, most nem, már ne öld meg. Hát pozd meg. Meg ott az a kék szar is, össze kell szedni, baszki. Azt mondta, hogy ugorjak bajukba, nem? Aha. És ez egy kis boss. Szia! Szia uram! Ő mind?
Püföld, adj neki, üst, vagy nem. Nem akarom. Izéval kezdessek a nagy ütéssel. Ja, beszélni kell. Puppets must die. Every single one. Wait. Ezzel szoktuk. Azt mondta, hogy szopni fogunk, és 2 órát szopott ő vele. Figyelj, a Gergő az elsőre lett gyakja, figyeld meg. Die. Kill the puppets. Ember, ez már rosszul néz most ki. Hátulról tudsz duplát. Nem mindig. Ember, meg se tudom ütni. Ember, meg se tudom ütni! Á, már értem, hogy ott mit magyaráz. Meg se tudom ütni. Most ezt meg kell csinálni ezért. Micsoda? Folyamatosan backsteppelni és dodge-olni kell sokat. Perfect parryt mondod. Jó, hát akkor az utat tudod, Ez lejjebb volt, nem egye. nem volt lejjebb. Hát le kell ugrani majd ott, de itt be balra. Csak fuss le. Nem ez a perfect parry. Nincs ott. A perfect parry az van, amikor pontosan üt, akkor védesz. És ilyen vörös ciplát. Jó, nyomni. bazd meg. Most kellett volna közel menni Jó, hozzá. várjál. De nem mögöttem, hogy akkor nem. Nincs olyan sok HP-ja. Ó, bazd meg. Igen? A faszodat! Normálisan szerintem nem fogod tudni megütni. Tényleg. Túl gyorsan. Hogy oda baszott egyet, bazd meg? Volt. Szóval, hogy nem izéled, nem stanolod a támadásoddal. Ott vagy? Ó, bassz meg. Az ott jó, az ott perfekt izé volt. Bassz meg. Na jó van. Jacó, üdvözöllek a elkövetkezendő 10 óránkból, 12-ben. Már csak azért is. Ott át, bal, kész. Hol? Itt. Ott arra. És ne jelölt ki azt a szart. Könnyebb úgy futni. Csutára, át. Micsoda? Van egy lámpánk. Nincsen már bomba. Elnyomta a Gergő. Nem tudod, gyere. Elnyomta, bazd meg. Fog már be. Jelöli ki.
Jocsi azt mondta, az asztal körül játszott vele. I wish I'd known. Surviving has a hell of its own. Ó, persze. Szedd fel azt a szart gyorsan, tolas. Nekem még van egy nagyobb kis pár másodperc. Szép. Ezt még 5-ször játszani. 5-ször. Az nem sok. Nem tűnik így soknak. Mekkora cigánykodás az asztal körül beszarok. De jó. Vigyázz. Még egy kell a kékhez. Szép, és beadta az izét. Beadhatta volna akkor is. Ugye ez a HP van majd. Vigyázz, csapni fog. Tudom. Pedig nyomtam, esküszöm. Ó, bassza meg. Hírt nyomjál majd egyet. Amúgy jó, minden Jóci a hanggal? Minden? Minket is lehet hallani, játékot is? Na, beadta megint. Szép. Jó, annyira nem lehet izélni vele. Amikor fekszik, vigyázni kell, mert eldessel onnan. Ó! Pedig Ott volt meg. beadhattad volna. De mikor kapod meg a harmadik Y-t? Ott volt pedig. Ó. Mennyit izész, vazd meg, dodge. Add már be. Nem adja be, geci. Vigyázz, asztal körül fuss egy kicsit, vagy nem tudom. Gyerünk! De egy utolsó! Ó, baszeg! Desselj és hílej! Ó, bazd meg! Bazd meg! Ez van. Ezek jó betűk viszkáltak. A kurva életben. Na, most Ezt kell csinálnod, neked is csak ennyivel kell jobban. Hát te ennyivel. hülye vagy. Tényleg csak egy hajszállal kell jobban csinálnod, mint én. És meg lesz. Te ugye annyit perfekt dodge-oltál, mint az állatban, az, én nem tudok. Pont mert kihagytad az első boss-t a játékba. Az első boss valamiért csak abban próbáltam megölni. Ó, bazd meg. Ez pedig mekkora volt. Ez van. Csak a második próbálkozás, érted? Vagy harmadikra meg már el sem jutok még a feléig se ennek. Ez általában így szokott lenni. Tehát én mindig legyél mögötte.
Akkor menj be mögé. Hát ez a keciség, amikor így elugrik előle. De ne, itt nem is érdemes támadni. Tényleg csak a HP megy. Ott, azaz. Miért nem adta be? Azt miért nem adta, pedig nyomtam, bazd meg. Jó, hát nekem is volt sok ilyen, amikor nyomtam és nem adta be. Az jó volt, meg volt. Most menj oda mögé, te ne... Egyszer. I wish I'd known. Surviving is a hell of its own. Ezt nem értem, bazd meg. Pedig nyomom azt a... Heal. Szép. Az anyád. Most! Azaz? Ilyen messze nem adja be. Az a baj most. Kurva anyját. És Jóci, remélem ettől valami jó cuccot kapunk, vagy valami. Semmit nem fogunk kapni tőle. Kék szart, a kedvencemet. Én sutább vagyok ebben a játékban, mint a Gergő. Vigyázz. Na én ilyeneket nem tudok például csinálni, a Gergő meg ezt már... Az anyja ott megint vigyázz. Szép kevés. Vigyázz, ha? Szép. Ez a szar.
Okosan, szép eddig. Pedig időben nyomtam most. Szedd fel addig azt a kék szart, ameddig ott izél. Nem kell ennek messze menni. Basz meg, de egy izé vagy köcsög vagy ott mögötte, egy izé sétálgatsz. Jó, most már könnyű, hogy rájöttél. Vigyázz, vigyázz. Én vigyázok! A buzióska! De kaptunk izét, nézd meg, fejes kaptál, ruhát kaptál. Szép volt. Ennyi. Action. Hát Jóci, azért szopták 2 órán keresztül, mert te nem a Gergő vagy, érted? Szerencs mákon volt. Ráéreztem. Vicceltem. Alszik megint, vagy fenn van? Pelenka? Na, nézzük meg mit kap, mi a loot. Ruhát kaptál, fejes kaptál, meg valami bábúhoz. Tudjátok egyébként, tudjátok hozni a fegyvereket, az ilyen fejeket. Azt vágjuk. Azt az egyet vágjuk. Már vannak ilyen kombinációk. Most nem látod a kombinációt, mert kiszedtük a izét belőle. De A kalapács volt. Milyen outfitet kap? Nem outfitet de, kap. az utolsó. Ez Azt. hunting. Ezt kaptad, meg a fejes kaptad, ezt az egérfejet. Ez amúgy menő. Na, itt van sok usable Itt Jóci, ezek érdemes valamiket berakni. Menjétek a lelkekhez? Hova? Lelkekhez menjél, ahol lelkek vannak. Ide? Alul. Szerintem ez az ergó az, nem? Az ergó. Elhasználtátok az összes special ergó. Nem. Dominik. Nem, ott van. 5000, ugye, hogy elnyomjátok az 5000-et. Az 5000-eset ne nyomd el. Ezt 1000-et ad. Mert azzal majd fegyvert tudunk vásárolni. De ki vásárol fegyvert? Hát mert nem kapsz fegyvert A azért. lootot lőni kell. Ezt már nagyon régen megtanultad, Dominik, remélem. Na jó van, most akkor öljük meg azt a izét. Azt a tüzes kecit. Azt kell megölni, hogy leeresszed a vizet belőle. Ott vissza át kell menni. De ott is van egy kék kis bogyó. Megölne ez az izé kis szar. Most lehet, hogy jobban járnál, visszafutnál a csövön. Más... Várjál, hol vagy? Nem, jó fele, fuss át a csövön, vissza az elejére, jöjjön vissza az összes healed. Azt mondta, hogy menjünk update-elni a hotelben. Csak 2000-ünk van. De ott még van a fejsz, és az lehet, hogy jó az a fejsze, meg kell nézni. Hadd nézzem neki, hogy jöjtek van. Te akar a Jocó? Menjünk be a izéba, a teleportálja házhoz. Ja, nem az az X. Te hol tartasz ebben a játékban, Jocó? Joci, hol? Aha. Azt a kurva, mikor jön az a játék? Ezt mit izéljünk, fejleszünk itt? Hol a csaj? Az ott lesz. Itt. A fegyvert, a izét.
Hova tűnt a csaj innen? Itt vagyok egyébként, csak mondom. Micsoda? Az endurance növeljétek meg nekik, meg azért ilyen lassan. Endurance-t. Azért futunk el lassan, mert heavy-k vagyunk. Illetve van egy másik fegyvert, hogyha levezetett, az is megtanulhatod. Másik fegyvert. Ha a második fegyvert kiveszed, akkor így gyorsabban futsz. A Vitality és a Vigor, nem? Technik. Egyet tudunk level up-olni csak. Ezt az egyet lehetett? Hát 2. 2003, ja. A technika amúgy mi, Joci? Abban ütünk gyorsabban. Az elektromosok, meg ezek, hát Fegyvert is nézd meg, hogy összekombozni valamit. Mit akarsz nekünk összekompozni? Hát az a fejsze, az kibaszott jól nézett ki, balra menjél. Ja, itt is lehet? Mi menjek balra? Ja. Na. Ezt kaptuk, ezt a fejszét. Ez Great Sword. Ez is Great Sword. booster clépre rá azért a... Booster clépre és a... Így. Joci, így vagy mi? Igen, így. Így. Igen, így. És X. Na erre most kíváncsi leszek, Geci. Teleport? Várjál, kíváncsi vagyok erre. Ezt a fegyvert. Mert éget. De milyen durva, hogy mekkora markolata, egy kis szütyök van rajta. Az RB-t a boosterre nyomd. Micsoda? RT-t a boosterrel. Mi van? Nekem meg sem tudom, mik ezek a gombok. RT a jobb alsó. Heavy ütés. A heavy ütést nyomd hosszan. Azon... A jobb alsó. Mondom, a másik fegyverrel gondoljátok. Igen, szerintem is. Másikkal? Nem rossz. Na, mehetünk vissza most már játszani, vagy... Vagy a telefonszám, hogy elmentek a kettőre. Hova? Melyikhez? Az Inside House. Elizabeth. Lesz egy kereskedő egyből a liftnél. Igen. Akitől tudta egy fegyvert, az meg áramos. És ez miért jó nekünk? For your information, Ezeket a kis szavakat. Most akkor ebben, ami most csináltunk fegyvert ebben, akkor ez melyik ellen jó? Ez itt a bábusok ellen jó. Bábusok. És akkor az áramos az meg a robotok ellen? Vagy Igen. Jó. Az áramos az a bábú ellen, a tüzes az meg a nagyobbak ellen. Ezt néztük. Ették majd egyben. Mi ezt mondtad? Igen. Hát vedd meg, ha van rá, de nem tudom, hogy van erre. Nincs rá. Szerintem nincs rá. Nincs rá. Gyűjtsétek ki, meg egyébként nagyon jó a fegyver. Főleg a handle, mert a handle aztán ré is motivál. Én hiszek neki. Na, most már mehetünk ide? Menj, Tóth.
De a workshopban itt van a robot. Itt ugyanúgy el kell menned a csövön, és utána ott a macska meg a mellett be kell menned a folyosón. És ott lesz az a szűk hely, ahol jön majd a lapátós robot. Ó, bazd meg, elrontottuk az első helyre, gyere ne erre. Bocs. Első helyre kell teleportálni. Szopatsz. Nem. Direkt. És akkor megint elfutsz arra, jobbra, balra. De ott még volt egy hely, nem? Nem néztünk meg. Hol? Ott. Már csak azért is. Jöjj. Ez nem tud átjönni, vagy mi? Itt szemben ugyanúgy egy ilyen lapátos köcsög van bent, boss. Boss. Vagy ez a lapátos, ami ott a... Erre fő boss fight lesz. Jó, akkor most mehetünk tovább egyenesen, ugye? Egyenesen le a lépcsőn. Igen. És ott van az a két köcsög, ott jobbra. És ott be abba a kis helyiségbe. A folyosón majd balra rögtön, azt mondta. Csak ugye ez, mert itt már lesz egy köcsög, azt hiszem. Itt egy ebbe. Aha. Itt kell menni balra. Jó, hát. Hosszan RT-vel rá tudsz ugrani az ellenfélre. Csak mondjuk ez ellen meg a tüzes fegyver az nem jó, nem? Vagy jó ellene az is? Hopp, pont előjött. Mond. Mondd még egyszer, nem értettem. Beleütsz egyet-kettőt, kibételed. Na jó, hát egyet beleütöttem és nem bételtem, ki az baj. De kezdünk sokan lenni a buliba. Nem, srácok. És már... Azt a kurva. Kezdünk sokan lenni. Csináltok már valamit, bazd meg. Meddig fog utánam jönni? Még agyon nem, bazd, gondolom. Jó, csak a nagy van. De kis szűk helyen vagyunk. De ez mondjuk itt egy jó hely. Nem tudok dodge-olni ezt, ember. Hílelj majd, meg vigyázz az égetésre. Szerintem az abba olyankor nem menj bele, mert az... Jó, ezt értettem én is. Na most. Ilyenkor hátulra nem tud. Másodikat már nem tudtam, nem volt staminám. Dögölj már meg, azaz. Amulett. Jó. Itt balra. Igen.
Csak visz itt jobbra majd lesznek. És azt... Megöljem azokat először, hogy itt megnézzük, hogy mi van. A izéval rá tudsz ugrani, ha a másik fegyver. És hosszan nyomod. Az elektromos dobóba szó, geci. Igen, arra nem kell most mennünk nekünk már. Most vissza tudsz ennél. Ott van. Elakadtam. Most nyomsz aztán. Lecsap. Megakad abba a kibaszott izébe. Ezért mondta Jóci, hogy ez jó az a fegyver. Be hátra dodge-olsz, és utána meghalsz. Jó, muszáj voltam bevállalni. Hagyd meg, létszik, Kerti. Az mi a rák volt? Na emeltek, te ha azt ott leengedted. Oké, most futhatok le az a Góliáthoz. Nézd meg! Sikerült. Tudom, már csak akkor vissza kell menned. Visszamegyek a lélekért. Beszélok, hogy neked meg sarkon keresztül adja. Most már Hála nem. Istennek! Megbaszod az anyádat. És ez csak egyszerű boss volt, jó. Arra már nem is kell menned szerintem. Na, akkor most jöhet a ragyrobot. Jó? Első próbára, jó? Erre tudok menni? Vagy hol vagyok most? Aha. Szar. Viszont erről le tudsz menni egyből az izéhez. Oda kéne átmennem valahogyan. Annyi, hogy itt nem a csövön kell, Hanem ott, ahol én mentem ott, le. ahol te jöttél le. De mondjuk jó lenne, ha visszafutnál az izéhez. Full HP. Full HP. Milyen vagányan néz ki ebbe a rucsiba? Ugye? Megérte azt a boss legyőzni. Vagy amikor ott egy izé volt, akkor elgondolkodtam, hogy felveszem a szipőmet. Azt mondja, tudod? Hát az a baj, pont a dodge-olás részét vett le pont egy annyit, hogy meghalljál. Na, és akkor? itt most egyik láb, másik láb. Dobjad neki, Domi. Aha. Jó. Keveset sebzel. Az meg elég masszívat. Most olyankor mész, hogy keveset sebzel, azt megint hátrébb jössz.
Úgy. Nem kell ezt egy izéből. Most fog forogni. Tökéletes tudod majd ütni később. Mert ez szerintem olyan lesz, hogy az egyik testrészét a sokáig... Az egyik testrészét a sokáig ütött szerintem. Akkor nem tudom már, hogy több helyen ki lehet jelölni. Basz meg, egy pörgés levette a fél HP-mot, majdnem az egészet. Köszi, tudjuk mi az a sok, de mi ezt a szar fegyvert használod? Ezt nem tudok rájönni. Én merre megyek? Ja. Miért ezt a fegyvert használod? Hát azt mondta, a bosszoknál jó ez a fegyver. Így ide, ott a balra. Igen, oda elfutottunk, azt tudom. Igen, ott vettük fel azt a... Most üt egyet. Arra is sebződik, csak kihozott keveset. Hármat fordulj. No, basszus. Már meghátrált. Bekattan. Aha, bekattan, még berogyaszt egy picit, amikor elkezd pörögni. Szép. Szép. Most üt. Meg. Jó, hát ez ilyen. De jó vagy. Az életem pakolt le itt az asztalt, fel ott van villany, majd aztán megküldetjük. Szép. Másik térre. Állj ott a piros helyre, piros hely. Jó, legalább most már látjuk. Most már legalább tudjuk. Vigyázz! Van piros hely. Ahova rá kell ilyenkor állni. Az hogy az. Zargasd meg! Bam, bam, bam. Mondjuk ebbe belenéztem, úgy érzem. Mennyivel könnyebb, hogy nincs alattad a fertőzés. Jó, csak már volt valamelyik Dark Souls-ban volt az, hogy... De elugrok előle, esküszöm. Mert valamelyik Dark Souls-ban van az, hogy... Vigyázz! Ez már... Megijedtem, hogy megkapom. De ne hátra! De ember, nem hátra, oldalra, húztam balra, nem megy. Mondjuk ilyet ebben a menetben nem játszok sokat. Most pörög.
Törni fog a izét. Heggesztjük. Azt nem tudom, hogy észre, láttad el, hogy mi történt. Láttam, bennmaradt a lába között pörgés közben. De miért, hogy be lehetne futni, hogy... Ezt gondolta, hogy gondol. Na most jó. És mit csinál? Ez az ütés. Most csak... Oké. Para van. Ugye ez nagy ütés. Na és most... Pam! Pam! Warts. Szép. És elméletileg megvan az összes kis boss. Jöhet a fő. Most akkor arra még egy olyan lapátos tüzes lesz, arra befele. Jaj, kemény vagy. Menj vissza izé kezdőhelyre, hogy legyen híled. Ügyes volt-e? Action. Egészség. Ja, már megittam, bazd meg. Fiatal kocintottam. Jó. Írunk. Fejleszünk gyorsan. Na, ott van fenn a lépcső tetején. Wow. I'll use my power to help you. Ez a fizikál atakra is ad. Egyet tehetünk rá. A Vigor az mit csinált? A Vigor? Az a staminára ad. A Izé, a Vitali az a HP, Stamina, az a Legion nem tudom mi, meg a súlykapacitásra, az értelemszerű, Mobility, Advance, ez csak a Légióra, meg a... Fire, ez csak a képességekre ad. Szerintem rakj egyet a Vigorra, meg a Vitality-re. Én erre a Mobility-re adok. Mert látod, az ott mind a védekezésnél mindenre izél. Aha. Jobban tankosok leszünk. De nem tudsz még egyet adni? Egy semmire? Nem. Nem, mert szerintem ez is úgy van, hogy minél többet fejlődsz, annál drágább lesz egy fejlődés. Nem kell ide mennünk. Az első helyre menjem. Tehát most megint átfutsz a csövön, tetején. Hú, majd azt mondod ő is. Ugyanúgy menj, mint amikor... Tudom, mit mondasz. És itt szembe átfutsz. Tehát volna. Itt szembe? Aha. Itt jobbra lesz egy ilyen kisebb robot.
Amúgy ilyen gyűrű meg ilyen nincsen új, amit be lehetne rakni? De most nem gyűrűzünk. Ott felül voltak, akik láttad? Starfragment. Ez tudom, amikor idézel valaki segítőt. Ó. Itt egy izé. Checkpoint. Nem kell üzélni, ebben beszélgetünk, ugye? Oh, easy now! Don't need to kill me! Surely we can discuss this like reasonable... Hold on. Geppetto, yeah, I'm fine. Geppetto. Please, help me find my butler Pulcinella. He's a puppet and a friend. Those stalkers were supposed to be working for me, but my butler factory... Before all this, I'm told how did it. Before all this, I'm told how did it. Ugye, és ez is egy mellékküldet, vagy hát ilyen izé. Csak oda valahogyan át tudunk menni? Ezeken a izéken sose tudtunk átugrani, nem? Akkor jön a lapát. Aha, a faszt a lapát. De vele fossal lehet szerintem valamit csinálni, gondoltam. Miért is lehetne. Leestem a robothoz. Oké, valami megdobott. És ez nagyon rosszul esett. Rossz volt a lelkiismeretednek? Nem tett jót az emésztésemnek. Gyere te lapát fejű. Erre kíváncsi vagyok. Ha itt futni fog utánam, beszarok. Azért mondom. Itt kell valahogyan átugrani. Oké. Tudod, azért jó, mert itt vagyunk a checkpoint mellett. És nekem legalábbis ilyenre van kapacitás. Az anyját, bazd meg megint Még egyszer, ha jött szó valami ilyen fegyvert ad, ami minden elakad ahhoz képest, hogy egy pösti izéje van. Itt ezt azért nézd meg, hogy mik vannak. Ilyen pösti pengéje vagy, de mégis mindenbe elakad. Ez nincs a világon ilyen. Ilyen nincs, bazd meg. Elszívok egy cigit addig, jó? Itt felül mentél rögtön, vagy Nem. visszamentél? Nem, ott be jobbra. És itt a... Itt, oké. Az a lényeg, hogy egyetlen egy ugrás van benne, de vigyázz, mert valami lő vagy dob rád. Arra menj el először, a mi szarunkat összeszedni. Mondta, hogy valami lő és dobál, de úgy lát, itt át kell ugrani. Nem baj, mert az a szar nem fogod követni. Ezt csináld meg addig ott a tetejét, légy szíves. Üsd össze az összes Pokémon. Mivel ugrok? Ezzel a gombbal futsz, ezzel futsz, ezt meg ha lenyomod, ugrasz. Ó, basz meg.
A faszomat! Ó, faszom. Szart használom, hogy beakad minden. Fent kiszedtél mindent? Kettőt ütsz, dodge. Hillelj. Ez ekkora tud együttésre, bassz meg! Ezek szerint? Megint a rotkandot használom. Az első mondom, megkaptuk, az a játék végig ki fog tartani velünk. Hol van? Nem, ez is jó. Az is jó. Bal oldalt lesz. A pont. Blood Division az első faszom. Ugye itt szembe van a gránátos. Innen húzd, hogy a gránátos ne basszolassa. Próbálhatja őt. Átad a tűz. Vigyázz valamit az overtake-re.
Azt néztem, hogy vigyázzam, mert nem biztos, hogy nem fogod bekapni. Ami workshopban valamit kaptál. Csak vigyázz, mert az HP-d. Az amúgy... Baráti gesztus a részedről, te fosdarab! Itt felmész és ott egyenesen le tudsz menni. Ezeket Ide jobbra. Ezeket már megöltem. hogy te nem izé vagy. De neki csak egy csőve van. Csak egy csőve van. És akkor erre lesz a boss ezek szerint, ugye? Ott lefele. Megnézzük így. Megnézzük így? Hát, Vagy ne nézzük meg így. nem ennyi. Megint meg lehet valakit idézni. Én szerintem az nem jó dolog, ha megidézel valakit. Próbáld meg. Anélkül. Egy híllel. Aki segérke. Annak a kardját kellett volna annak a szarnak megtalálni. Mit csináltál volna vele végig? Ennek a... Reszkisítő betörőkből a kazán. A pöcsi a kazán. Az nem jó, ha ott lennéget. Ha égvérzést érzel az alsó tájadon, az nem jó dolog. Miért van ekkora nagy terület? Ez lőni fog valamit. Hármat forog, jó? Egyet forog utána. Egyet forog. Most fog hármat, nem? Egyet forog, egyet izé. Vigyázz meg, hogy... Vigyázz, vigyázz! Jó kétségbejtőzött a... Mert én úgy emlékszem, hogy ezekben a játékokban nem jó, hogyha megidézel embereket. De ezt mondjuk kérdezheted Jocótól, ő biztos jobban. Szerintem több XP-t kapsz, vagy több ilyen sárdot kapsz, ha te egyedül próbálod. És még utána... Tűzjön ki a baszárból neki. Ennyi HP-val. Szar volt, kellett volna még a 4 izét. Heal. Hát meg first try-ra post megölni. Köszönöm szépen. Na, a nagy köcsög ilyenkor már nincs itt. De miért tartasz olyan sokáig ott ütés közben? Ja, mondjuk lehet nem heavy-t kellett volna nyomnom, mi?
most fog ütni. De miért nem tudok? Mert ütésben mit akarsz? Na jó, ez jó játék, ezt tetszik. Igen, ezek a játékok. Basszunk meg. Meg előre kéne kezdeni az egész játék. Neked? Mert? Azt bekaptuk. Állj már fel. Azt a kurva. Ember. Persze. Csájod, szóval mi a helyzet? Mert az NPC live? Mindjárt bejön Dominik a gyerekkel, aztán nyomják az NPC live-ot neked. Téged várt idáig. Jocó már kéri tőled az NPC live-ot. Mondtam, mindjárt hozod a gyereket, azt nyomjátok közösen az NPC-t. Neki. Elalvás, ezt tudja nézni. Tisza, jó az a Minecraft live. Seggfej. Amúgy nyomhatnánk azt is. Kristóffal. Küldjetek rózsát, de csak a kicsiket nem olvassuk be. Csak a nagyokat. Küldjetek nagyot. Az meg Jocó, nem figyelek a játékra.
Hát igen, nem sokan nézik. Dominik játszott idáig, azt nem sokan nézték meg. Nem. Valaki elsuhant a háttérbe. Edina nyomatja az NPC live-ot mindjárt. Kis kukumokó, a kis kukumokót. Zombikát. Másikat. A kis hasacskát. Kis nyakacskát. Gyerünk. Nem. Nem. Gondolod. Kis kezedet. Kis arcocskát. Ember az első ütést bekapom. Ez egyre gyatrábban megy amúgy. Igen? Hát. Bejött a Jocó, az NPC live-ot kell, csináld már neki. Majd ő hozzá a nézőket. Küldje a rózsát mindjárt, Jocó. Figyelgeljük. Rögtön minden rendben van, Mihály a vízből ki van szedve. Nem egy vízicsibe, mi? Hát Istenem. A szünet alapján nem lehet szólni, aki nem akar fürdeni. Úgy is járom, fogja valamit. Hogyha úgy van, nem? Mennyi? Hoztad? Ott maradt. Nem van már a fürdővízben. Egyre szarabbul megy ez a boss fight. Már az előbb egyből ledarált. Megpróbáld el fel. Aha. Hova az anyább akkor? Ugye? Hogy ez... Ugye hátra veszi a kezét. Most pörgi a hármas. Most. De látod. Hát ennyi emberhez nem hiszem, hogy szükséget lesz rá Dominiknak. Jó, ott amúgy gyűjtök babakocsira, meg pelenkárót, hogy jöhetnek a donétek. Küldtök ki bant, hogy mire lehet küldeni. Jó, megy, bazd meg. Mennyi HP-ját vettem le? Hát jó, abban ne foglalkozzál, most lassabban megy. Valami nem tetszik a gyereknek. Ne rózsát küldjél! Ne rózsát küldjél, ezt nem olvassuk be. Hopp, az lehet baj.
nagy baj. A felébe. Nem tudom, mik vannak. Hát Istenem, most ez a játék lényege, jó szó. Az a lényeg, hogy sokszor meghaj, ideges legyél, összetör Dominiknak a 120 eurós kontrollerjeit, azt hazamenjél. De semmi nem történt volna. Szóval meg se történt volna az egész. Itt se voltam. Elbasztam. Itt volt kövő, fel akartam menni, és ahogyan tovább mentem, nyomogattam az alatt, hogy felvegyem, bementem, és elbasztam. 2000-et elvesztettem. Esküszöm. Hadd menjen csak arra, ha akar. Igen, ezt beszoktam előbb is. Majd elmenjünk a jobb szóval fifázni? Hegyet nekem. Megvan neki a FIFA? A cross platform? Aha. Jóci, megvan a FIFA? Ultimate Team-ezel vagy karriermódozol benne? Ja, én is életben maradhatok. Nagyon kevés HP-t veszünk le róla. Ebbe belefutottam, azt vágod? Azt a kurva. Az elején jó kezdted, jó voltál benne a picsájába végig. Igen, mert ki tudtam jól dodge-olni ezeket a támadásait, de most már nem tudom. Mindkettőt játszol. Elmegyünk? Itt csinálok-e? Menj ki a képből. Szeretnél egyet fifázni? Amúgy most szerintem jól haladtunk benne. Igen, én Ultimate Team-ezni szoktam inkább. Na csak el kell futni. Azaz, sokat dodge-olsz. Egyeket dodge-olj és az pontos legyen. Hogy spameljem azt a... Leszpameld. Úgy? Ez fájni fog. Ez meg még jobban. Ennyi volt? Ez gyors volt. Ez gyorsan meguntad. Kíváncsi vagyok a Jócira. Átírjam.